Az Andrássy palotában vagyunk, az egykori Brühl palotában, az Andrássy út 9 szám alatt, abban a házban, amelynek valamikori tulajdonosa Brühl Alfréd volt, az MTK nagyformátumú elnöke. Az ő édesapja, Brühl Ármin építtette ezt a házat, 1882-ben készült el Kallina mortervei alapján. Brühl Alfréd 145 éve, 1876. december 10-én született Budapesten, a Nagy Korona utcában. Édesapja pozsonyi születésű nagykereskedő, Brühl Ármin, édesanyja Kóner Auguszta. Brühl Alfrédnak 3 testvére volt, 3 lánytestvére, Teréz, Olga és Hedvig. Itt lakott a Brühl család, Brühl Alfréd végig itt lakott, tehát amikor a palota felépült, onnantól kezdve végig itt lakott, és testvérei közül Teréz és Olga volt, akik itt laktak. Hát aztán a második zsidó törvény után elvették tőlük ezt a épületet, és onnantól ez lakóházként üzemelt. Ő a második szinten lakott. Elmondásuk szerint nem fényűző körülmények között, gyakorlatilag teljesen polgári életet élt. Sebes Guszti bácsi, aki itt többször megfordult az épületben, ő mesélte azt, hogy ő is meglepődött, amikor először volt itt, hogy nem az, hogy puritán, de nem fényűző életet élt, az ő élete az MTK volt. Humanista szellemisége, közösségteremtő gondolkodása, józan és belátó vezetői stílusa, nagyvonalúsága, és nem utolsó sorban az MTK-nál kibontakoztatott kultúrateremtő szerepe a magyar sportélet egyik legnagyobb hatású alakjává tette. Jó Alfréd hangsúlyozza, az MTK volt az első magyar sportklub, amelyben nők is tagok lehettek, és amelyben nem számított származás és iskolázottság. A 6 nyelven beszélő Brühl 1906-tól a Sportvilág, 1908-tól a Nemzeti Sport munkatársaként dolgozott, a legenda szerint övé volt az első automobilok egyike Budapesten, sőt úgy tartották, hogy ő finanszírozta az első autóverseny megrendezését. Brühl Alfréd minden idők egyik legnagyobb futballmecénása volt, legnagyobb magyar futballmecénása. 1903-ban került az MTK vezetésébe alelnökként, és 1905-től lett az MTK-nak az elnöke. Hatalmas pénzeket költött az MTK-ra. Az az anekdota járt a Pesten, hogy amikor az MTK bajnokságot nyert, akkor erre ráment egy bérháza. Nem volt kicsinyes, nagyon sokat költött a sportolóira, a szerződésben meghatározottakon túl is, aranyórával, ékszerekkel jutalmazta a sportolóit. Érdekes dolog volt az, hogy a magyar sportban először nála fordult elő, hogy lakbérkiegészítést adott a sportolóinak, és a futballistáknak, de más sportolóknak is kölcsönöket adott. És azt mondta, hogy ne pénzzel gyere vissza, hanem eredménnyel. Ő fedezte fel és vette szárnyai alá többek között Orth Györgyöt is, az MTK és a magyar futballcsatár legendáját. Szelistjei Emil, a futballista egykori osztálytársa 1988-ban így emlékezett barátja indulására. Gyuri átment az MTK-ba, és egy csapásra megváltozott az élete. Brühl Alfréd a nevelt fiának tekintette. A legtöbbször náluk ebédelt az Andrássy út 9-ben. Kapott zseppénzt is, amit hazavitt az anyjának. Ruházták, tanítatták. Az érettségi után az angol-osztrák bankba helyezték el, szóval Brühlnek köszönhette, hogy emberi körülmények közé került, és nagy játékos lehetett. Az MTK pedig neki köszönhette az 1912-ben átadott, akkor Európa egyik legmodernebb sportlétesítményének számító, Brühl 155 000 koronás támogatásával felépült sporttelepét, valamint mások mellett korszakos edzőjét, a közép-európai futballt forradalmasító, Angliában született Jimmy Hogant.
Brühl Alfréd 35 éves elnöki időszaka alatt összesen 14 bajnoki címet nyert az MTK, vagy az 1926-tól működő professzionális csapata, a Hungária, ami a klubtörténet során szerzett 23 bajnoki aranyéremhez viszonyítva lenyűgöző arány. Régi évtizedes szokás az MTK-ban, és a szokást természetesen átvette a Hungária is, hogy testületileg várják és fogadják Brühl Alfréd elnököt, vagy amint a kék-fehéreknél tisztelik, az öreget. Brühl minden esztendőben téli üdülésre indul, és ha bármilyen jól érzi is ott magát, a futballbajnokság startjára mégis mindig pontosan visszaérkezik. A déli vasút pályaudvarán ott van az Egyesület vezetősége Élén Preizmann Lajos alelnökkel, Rosenberg Emil doktorral, Gutwillig Fődrukkerrel, ott van továbbá Senkei Ica, a kedvelt tréner, és a Vörös Takács, az ugyancsak kedvelt kondíciótréner, és természetesen az összes játékosok. Lázas izgalommal várják a vonatot, mely 9 óra 40 perckor menetrendszerű pontossággal megérkezik Nizzából. A hálókocsi ajtajában nyomban feltűnik Brühl Alfréd ismert teveszőr kabátjában. Látszik, hogy ő is türelmetlen, alig várja már a percet, hogy családja, azaz klubtársai körében lehessen. Még meg sem áll jóformán a vonat, Brühl már is a perronon van. Először Preizmannnal ölelkezik össze, majd azt sem tudja, kinek a kezét szorítsa meg, de akit üdvözöl, mindegyikhez van néhány meleg barátságos szava. Köszönöm a szép levelet, Ica, szól Senkeihez. Ezután csak 2 kerül sorra, akit így üdvözöl. 1500 kilométerre kellett elutaznom, hogy meghalljam, hogy jó formában van. Ezután észreveszi a nagyszerényen álló Takácsot, akinek ezt mondja. Bordókám, magát még nem is üdvözöltem. És amikor mindenkivel végzett, elköszön. Végre megjöttem, gyerekek, ezután megint együtt fogunk szenvedni. A fogadtatás ezzel véget is ért. Brühl Alfréd lakására autózik, és a játékosok is hazafelé tartanak, mert hát vasárnap kezdődik a munka, és a jó testi kondícióra most nagy szükség van. Talán kevesen tudják azt, hogy 1931-es végrendeletében hatalmas összeget hagyott az olimpiai bajnok Weiss Richard birkózóra, és 200 000 pengőt hagyott a végrendeletében a kedvenc sofőrére, Vágó Antalra, aki sajnos a holokauszt áldozata lett, a nyilasok 1944. december 30-án a Dunába lőtték. András úton lévő más épületekről is, lakóépületekről is rendelkezett az MTK javára. Azt tudni kell Brühl Alfrédról, hogy ő nem nősült meg, nem volt családos ember. A második zsidó törvény után szűnt meg az MTK 1940-ben, pontosabban nem is az MTK, hanem a Hungária FC, mert az MTK után még egy darabig működött. Brühl azt kérte, hogy a klub az működjön tovább, de azt mondták a munkatársai és a játékosok is, hogy így nincsen értelme. Azt tudni kell, hogy a Hungária FC ekkor Közép-Európa, illetve Európa egyik legnagyobb és legjobb egyesülete, futballcsapata volt. A Hungária azt kérte a szurkolóitól, hogy ezentúl a Vasast támogassák. 2 nagy rivális, az MTK és a Fradi volt a 2 világháború közti időszak magyar futball világában, és a második zsidó törvény ellen a Fradi is tiltakozott. Szerették volna, hogyha a Hungária megmarad. Hiába a vetélytársa ellenkezése, a Hungária feloszlott. Brühl Alfréd története pedig közeledett a tragikus végkifejlet felé. A futballcsapat megszűnése után 1940-ben Svájcba költözött. Néhány évvel később azonban téves értesülést kapott arról, hogy a zsidó származásúak helyzete jobbra fordul Magyarországon, és a biztatás alapján 1943-ban hazatért Budapestre. Hát ez nem volt egy jó ötlet, hiszen a németek 1944. március 19-én megszállták Magyarországot, és a Gestapo ebből az épületből, tehát az Andrássy út 9-ből május 10-e körül hurcolta el Brühl Alfrédot. Innen a Csepeli Mautner telepre került, ez egy polgári internáló tábor volt, majd innét a Rökszilárd utcába vitték, onnét pedig június elején Kecskemétre a téglagyárban alakítottak ki ott egy tábort, egy munkatábort,
és oda mintegy 5000 zsidót zsúfoltak be. Június 27-én és 29-én deportálták ezt a kecskeméti tábort, úgy volt, hogy Csehországba viszik az ott lévőket, de nem oda vitték, hanem Auschwitz-Birkenauba. Érdekes dolog az, hogy a deportálás előtt néhány nappal hamis papírokkal 13 zsidót kimentettek, de sajnos Brühl Alfred nem volt köztük. Őt elvitték Auschwitz-Birkenauba. Most, hogy itt mikor halt meg, ez meglehetősen kétséges. Unokaöccse, Vázsonyi Vilmos ebben a könyvében egy fölösleges ember élete leírja, hogy amikor megérkeztek Auschwitzba, ugye ott az egész csoport a Mengele előtt haladt el. Mengele felismerte egy korábbi németországi futballmérkőzésről, és azt mondta, hogy balra. Na most a balra, ez annyit jelentett Auschwitzban, hogy ők gyakorlatilag, akinek azt mondták, hogy balra, az néhány órát töltött csak ott, mert ő azonnal akkor gázkamrába ment. Na most ennek ellentmond az a dolog, hogy 1945. februárjában, mikor újjáalakult az MTK, akkor az új vezetőségnek az egyik tagja, Goldman Ignác, akinek a családja megjárta Auschwitzot, néhányan ott maradtak, de néhányan visszatértek. Őtőlük származik az információ, hogy 1944. decemberében halt meg a Brühl Alfred. Na most a két információ közül nyilván csak az egyik lehet igaz, ezt nagyon nehéz lenne most már kiteríteni, hogy melyik, de az teljesen biztos, hogy Auschwitzban halt meg. A Brühl család a Kozma utcai zsidó temetőben van eltemetve, és ott Brühl Alfredra egy emléktábla emlékeztet. Néhány évvel ezelőtt az MTK felújította a Brühl kriptát. Az egykori klubelnököt a Budapesti Központi Járásbíróság 1947-ben kiadott végzése 1944. augusztus 15. napjával nyilvánította holtnak. A magyar futball felejthetetlen alakjának tiszteletére az új Hidegkúti stadion mögött 2017-ben utcát neveztek el, az Andrássy út 9 előtt pedig 2019-ben botlatókövet avattak. Emlékét és hatását az Új Élet, a Magyar Izraeliták lapja születésének 100. évfordulóján 1976-ban méltó cikkben foglalta össze. Brühl Alfred nagy ember volt, nagy egyéniség, akinek elbűvölő lénye, tiszteletet árasztó egyénisége mindenkit magával ragadott. Nagyszerű memóriája, anekdotázó elbeszélései párját ritkították. Hű maradt eszményeihez egész életében, hű maradt önmagához, mint halál.